Egy homeopátiás készítményről beszélgetek először az egyik, majd a másik feltalálójával. Túlzás nélkül állítom, hogy egy világszenzációról van szó. Szeretettel üdvözlöm dr. Márkus Istvánt, aki kollégám, orvos, szülésznőgyógyász és klinikai onkológus. István, hogyan született ez a homeopátiás jellegű készítmény, a Moksha elixír? Hát a Moksha elixírnek hosszú története van, visszanyúlik még az én 31 éves orvosságom elejére is. Az alapok onnan indultak, hogy a gyógyításnak a folyamata, a gyógyításba való gondolkodás, az a teljes emberről szóljon. Ugyanúgy szóljon a fizikai állapotáról, mint a lelki állapotáról, a test, lélek és szellem egységéről, és ezt a hármas egységet az akadémikus hagyományos orvoslás 30 éve alatt, illetve hát 28 éve alatt mondom azt, hogy nem sikerült megtalálni. Nagyon nagy beteganyaggal dolgoztam a pályámon, szülésznőgyógyászként, háziorvosként, onkológusként. Mindig olyan helyeken dolgoztam, ahol ilyen nagyszámú beteg fordult meg. Jelenleg is aktív vállalkozó orvos vagyok Sopronban, egy hatalmas 3-4 körzetre elegendő lélekszámú beteganyag jár a rendelőmbe, és ezeknek a betegeknek a történetei, az életük története, a betegségük és a gyógyulásuk története inspirált bennünket arra, hogy tovább lépjünk az akadémikus hagyományos orvoslás útján, kitágítsuk a kapukat, és találjunk egy olyan alternatív gyógymódot, egy olyan hivatalosan is elfogadott alternatív gyógymódot, amivel ezt a hármas egységet, a test, lélek, szellem közös gyógyítását, gyógyulását elősegíthetjük. Így találtunk rá a homeopátiára Ilonával, aminek minden iskoláját elvégeztük. 2 nagy irányzat van Magyarországon. Bóna László tanár úr vezette homeopátiás gyógyművészeti irányzat, ami visszavezetett bennünket az orvoslás művészetének a szemléletére, hiszen ez egy művészet volt évszázadokon keresztül, és elvégeztük a megfelelő tanfolyamokat a Magyar Homeopata Orvos Egyesület szervezésében is, hiszen egy homeopata csak vizsgák után dolgozhat rendesen. Hadd kérdezzem meg István, hogy hogyan foglalnád össze a homeopátia lényegét olyanok számára, akik most hallanak a homeopátiáról először? A körülöttünk lévő anyagi világnak az elemeit 3 szempontból használhatjuk gyógyulás, gyógyítás céljára. A kézenfekvő volt az előttünk lévő századokban a fizikai használat. Azt, hogy egy sebet kitisztítottak, bekötöttek, vagy a műtéttechnika előrehaladásával a szikét és a különböző orvostechnikai műszereket megalkották, az a vasnak a fizikai megnyilvánulásának az alkalmazása volt. Az ipari forradalommal együtt járt a kémiai forradalom, és a kémiai forradalom magával hozta a gyógyszeriparnak az óriási fejlődését, ami valóban nagyon hatékony gyógyszereket hozott az akkor élő embereknek a korába. Ha már a vasról beszéltünk, akkor a gyógyszeripar fejlődésével ugye kialakult a vashiányos vérszegénység vassal történő kémiai gyógyítása, és ez a vasnak a kémiai gyógyhatásába rejlett. Az ókori görögök már rájöttek, hogy a hasonlót a hasonlóval gyógyításban van valami, és ez az egész emberről szól. Ezelőtt 250-300 évvel Samuel Hahnemann megújította ezt a tudást, és akkurátus pontossággal kidolgozta az anyagok gyógyító hatásának egy harmadik aspektusát, amit ő nem így nevezett, ahogy mi nevezünk, ő homeopátiának nevezte, ez tulajdonképpen az anyagokban rejlő információnak a gyógyítása, gyógyító szándékkal történő felhasználása. Mivel a vasról beszéltünk, ezért mondom, hogy a vasnak a fizikai
gyógyító erejét a szikébe, a kémiai gyógyító erejét a vashiányos anémiába, de hogyha ezt a vasat nagyon nagy mértékben higítják és potenciálják, dinamizálják, ez azt jelenti, hogy ütverázzák nagyon-nagyon sokszor, akkor a vas a benne rejlő információt átadja a vízmolekulár kristályos szerkezetű részének, és ez az információ átadódik az élő szervezetbe. A vasnak konkrétan az információja az a támadás, védekezés témaköréről szól, és a munkáról. Ugyanúgy segíteni tud egy munkamániás embernek, mint annak, aki nagyon lusta. Tehát ez egy 3 egészen más megnyilvánulási formája egy anyagnak, a homeopátia, a körülöttünk lévő anyagi világ által hordozott információk segítő erejéről szól. Tehát a homeopátia az információ szinten segíti a szervezetet. Na most hadd kérdezzem meg, hogy mit tartalmaz a Moksa elixír, és milyen klinikai tapasztalatotok van vele. Hozzáteszem, hogy én kipróbáltam, és ismerőseim körében többeknek adtam egy-egy üveggel kipróbálásra, és döbbenetes változásokat tapasztaltam. Van olyan barátom, akinek a vércukor szintje normalizálódott, cukorbeteg, van olyan autista kislány, akinek állandóan érzelmi kilengései voltak, hisztériás rohamai, és azóta nyugodt, mosolyog, jókedvű. Van 2 olyan ismerősöm, 2 hölgy, aki olyan bátorságra tett szert, ami korábban számára elképzelhetetlen lett volna. Szóval döbbenetes változásokat tapasztalok. Tehát még egyszer a kérdésem, mit tartalmaz a Moksa elixír, és ti mit tapasztaltatok vele? A Moksa elixír eltér a hagyományos homeopátiától, annak egy továbbfejlesztett, tovább lépett gyógyító módszere. Mi a Moksa elixírt nem is homeopátiás szernek, hanem homeopátiás elven készült szernek. Az alapanyagai azok virágszírom eszenciák. 84 féle virágszíromból készült eszenciát tettünk bele, magasan potenciálva, magasan dinamizálva, az eddigi technológiák által elért foknál jóval-jóval magasabbra potenciálva. A 84 eszenciát az tulajdonképpen mi 64 élethelyzetnek szóló információnak szántuk. Ez a 64 élethelyzet a nagyszámú betegek gyógyításának tapasztalataiból adódott. Összegyűjtöttük, hogy a betegeink betegségei milyen élethelyzeti kudarcok, elfojtások, milyen konfliktusok nyomán keletkeztek. A történet hol kezdődött, a betegségük története, és észrevettük, hogy különböző betegség megnyilvánulások szervrendszertől, szervtől függetlenül is tudnak kapcsolódni egy-egy témakörhöz. Rájöttünk, hogy archetipikus témái vannak az élő szervezeteknek, az emberi lélek mélyén olyan feladatok vannak, amiket az életútja során meg kell oldani, és ez bizony több generációt, több 100 generációt végig tud kísérni, és ezek után az archetipikus élethelyzetek után kutakodtunk. Rátaláltunk 3000 évvel ezelőtt élt tudósok könyvére, a I Ching vagy I Ching, a változások könyvében 64 kritikus, archetipikus élethelyzet van leírva, és ráismertünk, hogy a betegeink konfliktusai, önmagukkal való megoldatlan problémái, vagy a környezetükkel, vagy a társadalmi környezetükkel keletkezett problémái, mind levezethetők, visszagyökeresztethetők